Kedves nézőink, koncertekkel és éjszakai fürdőzéssel várta vendégeket a közelmúltban a Városi Strand. Most erről láthatnak egy összeállítást. Augusztus 7-én nem csak strandolhattak a Kristályfürdő vendégei, milyen programot szerveztek számukra? A mai napra szerveztük meg az Amatőr Zenei Fesztivált, sajnos az kicsi malőr jött közben, mert a 4 jelentkező közül csak 2 jött el, valamint a Dynamic Rock'n'Roll klub, és most jelen pillanatban készülődik Kassa Tibor egy koncertre. Melyik két zenekar jött el a mai fellépésre? A Hangadók zenekar kezdett, és az Ez Van együttes fejezte be a koncertet, és közte volt a Dynamic Rock'n'Roll klub. Mekkora volt az érdeklődés? Hát azt mondhatom, hogy a mai nap az nagyon jó volt, hiszen majdnem azt mondhatom, hogy teltházas volt a mai strand napunk. Hát most talán az időjárás kegyes lesz velünk, és kitart a koncert ideje alatt is, hiszen az egész évben azt lehet mondani, hogy minden alkalommal elmost az eső, vagy a vihar tönkretette a rendezvényünket. Ez az utolsó nagy programja a Kristályfürdőnek idén. Mi várható legközelebb, esetleg az úszoda megnyitása alkalmából lesz-e valamilyen nagyszabású rendezvény? Hát ugye azért nem tudok még erről nyilatkozni, mert nem tudom pontos időpontot, hogy mikor nyílik az úszoda. Szeptember 30-a az átadás határideje, most már biztos, hogy csúszik egy hónapot, tehát várhatóan október 30-ára tudják átadni műszakilag, és ha az megtörténik, akkor lesz egy próbaüzem. Én nagyon bízom abban, hogy november közepe, november vége felé megnyithatjuk a nagyközönség előtt, és én szeretnék valamilyen rendezvényt tartani annak alkalmából. Hát még azt nem tudom, hogy milyen, de legyen meglepetés. Picik ezek a magasban mindenki, jön a tarzs! Ha az én ellátó bucsol vagyok, akkor küldök neked hulló csillagot. Csak kívánod kell, és újra felveszel. Ha az én nem látod, hogy hol vagyok, akkor küldök neked hulló csillagot. Csak kívánod kell, és újra bennem leszel. Zenészként, média szereplőként, illetve fotósként is ismert vagy. A jövőben melyik terület fogja ezek közül a legnagyobb hangsúlyt kapni az életedben? Én igazából azért kezdtem el ennyi mindennel foglalkozni, mert nem akarok igazán nagyon választani. Alapvetően nyilván a zene mindig az első, tehát hogy zenészként, előadóként töltöm a legtöbb időmet, és nyilván ez a legfontosabb, ez abszolút elsődleges prioritás. Fotózni, vagy marketinggel foglalkozni, vagy egyébként mondjuk akár egy ilyen kicsit itt fölépíteni egy ilyen internetvonalat, ami most nagyon erős nálam, hogy a Facebookra nagyon erősen koncentrálok, hogy ez egy önálló médiumként megállja majd a helyét hamarosan. Ez mind vele járó dolog, de nyilván a bázis, az alap, az a zene, meg a zene szeretete. Gyere, most kell, hogy érezz, most van még idő, félek holnap vagy mindent, elmos az eső, s újra indulnom kell, újra elmegyek én, mert csak amit átélek, az az enyém. Mert nekem az lett a sorsom, soha ne adjam fel, mit mások könnyen megkapnak, azért harcolnom kell, de már nem leszek más, mert csak így vagyok én, most kérlek, állj mellé. Augusztus 3-án osztottál meg egy bejegyzést, amely szerint a tiéd a harmadik legnagyobb magánportál. Milyen előnyeid, illetve milyen hátrányaid származnak ebből? Jelen pillanatban ugye úgy néz ki a Facebook piac, hogy vannak céges oldalak, ugye ezeket nem kell mérni, hiszen ők céges büdzsékből gazdálkodva, reklámozva, játszva érnek el rajongókat. Jelen pillanatban a mai napon 430 ezer Facebook követőm van, és soha nem költöttem reklámra, ez tisztán tartalomból alakult ki. Az, hogy egyszerűen az ember érte az emberek nyelvén, és azt a fajta szórakoztató tartalmat kapják, ami hiánya Facebookon. Ez abban előny alapvetően, hogy van egy olyan médium a kezedben, amit csak te irányítasz, aminek a hangvételére csak te felelsz, amin az emberek tudják, hogy azt kapják, amit te képviselsz, mindenféle érdek és mindenféle taktika nélkül.
ez a legtisztább útja, hogy kommunikálj, hogy a humorodat közölj, akár hogy a zenédet közölj, hogy az álláspontodat, akár megosztó témákról, akár aktuális világot érintő kérdésekről. Úgyhogy én azt gondolom, hogy abszolút ez a jövő, hogy online az emberek saját maguk döntsenek a tartalmak felől, és nem pedig a földi sugárzás, és akkor van két csatorna, és ezt kapcsolgatjuk. Tehát hogy én azt gondolom, hogy ez a tisztán az emberek választása otthon a szobában. Úgyhogy ez egy óriási adomány, és valóban ennyi a harmadik legnagyobb oldal. Ugye az első az egy Playmate hölgy, aki nem, alapvetően nemzetközi piacról van megpörgető, neki a 99% a követőnek nem magyar. És ugye a következő privát oldal, a második, aki előttem van, ő ugye Rubintrik, aki pedig az Update brandhez kapcsolódóan nőtt föl óriásira. Tehát én őt is majd, hogy nem céges kategóriába sorolnám, és őket követem én 430 ezerrel. Mi a helyzet a hátrányokkal? Érezted-e azt, hogy most már eleged van ebből a nagy ismertségből éppen a Facebook oldal miatt? Én azt gondolom, hogy nagyon érdekes, egyébként teljesen másfajta a népszerűséget, meg ismertséget hoz az online közösség. Hogyha valaki így tolja, hogy rengeteg videóval mindennel van jelen, akkor olyan szinten beköltözik az embereknek a nappaliába, hálójába, hogy ez sokkal inkább azt hozza, hogy az emberek ilyen családtaként tekintenek rád, míg a tévé, vagy a rádió és lágerektől egy picit jobban, vagy ilyen távolságtartóba kapcsolat. Ez nagyon az, ott van, ez a mi Tibink, és akkor odajön és megveregeti a vállat, vagy odajön valaki, és hadd öreljelek meg is szalad utána. Tehát, hogy mást hoz. Én a hátrányait nem annyira érzékelem, hogy én, ha valamit ki kéne menni a hátrányában, hogy borzasztóan időigényes. Tehát, hogyha van olyan nap, amikor ezzel most őszinte leszek, hogy konkrétan 8 órát szinte megállás nélkül foglalkozom. Tehát, hogy van olyan, amire azt mondom már én is, hogy ez beteges, ez egy teljesen komplett munkahely. Te nem látsz, én nem látlak téged, olyan ez, mint tánc, mint most pár nélkül jársz. Te milliószor elmentünk már egymás mellett, tudom azt, hogy holnap újról visz az út, rohanok. Szívem úgy zakatol, mert tudom az, hogy te vársz még rám valahol. Visz az út, rohanom, egy új zene szól, mert tudom azt, hogy gyere magas van a kezed. Nekem nem kell többé, nem kell más, hogyha így nézel rám. Másnak láthatatlan voltam mégis. Már nem, mert nekem nem. Nyárra kileptél a Morning Show-ból, milyennek az oka? 5,5 évet nyomtunk a Morning Show-val megállás nélkül, én az utazásaim során is bejelentkeztem, tehát nem volt semmilyen szünet. Én a magam részéről azt gondolom, hogy ha nem lehet megújulni, ha nem tudunk megújulni, akkor most van itt az ideje annak, hogy egy picit pihentessük, hogy a nyárra, vagy még tovább, ezt majd eldöntjük. De én se éreztem már azt, meg azt gondolom, hogy igyekszik mindig megújulni az ember, valami pluszt hozzátenni, de 5,5 év az nagy idő. Lehet, hogy a fiúknak is új arcokat kell egy picit keresni, hogy ők is motiválva legyenek, nekem is új utakat keresni. Én az év végén nagy koncertem lesz a Budapest Kongresszus Központban, közben építem nagyon erősen ezt az online felületet, közben egyéb tévéműsorokra készülök. Megmondom őszintén, hogy ezért sokat kellett dolgozni. A Morning Show-ra való készülés, ez nem annyi, hogy ott reggel neki ugrasz, ez valami kipattan. Ha én szombat-vasárnap nem tudtam már, hogy mi lesz, akkor az semmi. Akkor nem volt semmi hétfőn, már régen tudnom kellett kidolgozni, hogy mi lesz kedden. Az egy 30-35 percet kibeszélni, szellemesen, fordulatosan, témákkal, tematikusan, az egy nagyon nagy készülés. És 5,5 év volt ebbe, meglátjuk, hogy van-e még, most jól esik pihenni. Mert nekem nem kell többé, nem kell más, hogyha így nézel rám. Másnak láthatatlan voltam mégis. Már nem kell, már nem, mert nekem nem kell többé. Hogyha nem rólunk szól, mert a láthatatlan csak te láttad. Már nem kell, már nem kell más. Valaki az ijegységtől sikított, ha jól hallottam. Azt onnan akartam, hogy figyelem a csapatot, ugye? Az a sor, ugye? Ott vannak, igen, az a gizda csapat. Ti voltok ott, amikor megjöttem, nem?
A Bacardi csapat, aki először az én poénomon rögött, aztán valamit beszóltatok rám, és utána azon rögtetek. Ugye, jól sejtem? Összeraktam, azért nem ők hülye. Figyelj! Azt akartam mondani, hogy jól láttam, ez egy Círmoska Színeske, hogy te végig énekelt, vagy mindenketten énekeltétek a számot, nem? Na most egy valamit akartam ezzel kapcsolatban mondani, főleg ki akartam a magabiztos szövegtudást, láttam, hogy végig énekelted a dalt, hogy a jó ízlés az valamilyen veszületni kell, legyél rá büszke, jó? Na, csak azért mondom, hogy nehogy elszégyed magad. Na. Mi a helyzet a Kassa című talkshowddal? Menni fog tovább? Abszolút. Tavasszal, hát ugye az ígéret TV2 részéről, hogy tavasztól megyünk tovább, ez egy teljesen konkrét ígéret. Más csatornától is van megkeresés egyébként, hogy ők vinnék tovább, de ezzel ugye értem szerint, mivel én TV2-s vagyok, még nem foglalkozom, hogyha a TV2 nyilván úgy dönt, hogy nem kíván velem tovább dolgozni, vagy a show-val tovább dolgozni, akkor van már olyan konkrét ajánlat, ahol biztos. Tehát az tud tovább menni, tehát az biztos, hogy tavasszal lesz Kassa show. Zenei téren meglehetősen régen jelent meg saját albumod. Készülsz-e új lemez kiadására? Nem készülök új lemezre, alapvetően nem készülök egyáltalán lemezre, nem hiszek már az albumpiacban, dalokban hiszek, dalokat kell kihozni, dalokat kell online megfelelő promócióval, megfelelő szintre eljutatni, és ezek a dalokat vásárolják online sztórokból az emberek. Én nem hiszek már az album készítésben, ez egy nagyon nagy munka, és esetenként 10 dalt megcsinálsz, abból 3-at viszel sikerre, és 7 dal, az pedig esetenként jó dalok elkallódnak. Sokkal jobb az, hogy minden egyes dalt próbálsz folyamatában sikerre vinni. Nézem őt, nem látom már, tudom, elment rég, és távol jár. De bárhogy éget, bárhogy fáj, van mi sosem múlik el. Picik ezekkel a tas, nincs remény, és ő sincs már. Csak a szívem őrzi, vár és vár. S ha látom őt még, és ez sosem múlik el. Gyere! Őt látom fában, a fűben, egy elugott kőben, egy szívben, egy dalban, hon miért kell, hogy halljam. A fában, a fűben, egy elugott kőben, ami sosem múlik el. A nyári időszakon túl is folytatódnak a koncertjeid? Hogyne, hát a nyári időszak az meglehetősen kemény, tehát itt most állandósult az, hogy minden hétvégén 6-7 koncert van ezen a hétvégén, és a múlt hétvégén 7 volt, 3 nap alatt, ez meglehetősen fárasztó, de nyilván baromi jó érzés, hogy mindenütt nagyon-nagyon sokan vannak, nagyon nagy a közönségnek a szeretete, nyilván nem is lenne ennyi fellépés, hanem az a visszajelzés lenne a közönségtől, hogy engem akarnak látni, úgyhogy ez baromi jó. Nyilván ez télen kicsit csendesedik, de ez meg így van jól, ekkor jön pedig a nagy koncertem december 22-én a Budapest Kongresszusi Központban. Miért őrzöm még? Mondd el, meddig tart, még elfelejtem. Vak voltam, most újra látok, de félek késő már. Na utoljára! Fában, a fűben, egy szívben, egy dalban van, miért kell, hogy halljam? A fában, a főben, egy elrobott kőben, ami sosem múlik el, mert őt látom. Fában, a főben, egy elrobott kőben, egy szívben, egy dalban van, miért kell, hogy halljam? A fában, a főben, egy elrobott kőben, ami sosem múlik el. Nagyon-nagyon szépen köszönöm. Örömmel látom azt egyébként, hogy a teljes gimnáziumi osztály most szépen lassan azért összesodródott.